A Gramolex nem csak egy ingyenesen használható honlap, hanem egyben nyelviskola is, ahol tapasztalt, magasan képzett tanárok várják a tanulni vágyókat. Minden diáknak jár egy ingyenes próbaóra, ami még nem kötelez semmire, és eztán, ha folytatni szeretnéd, tanulhatsz kis létszámú, legfeljebb 3 fős csoportokban, vagy akár egyénileg is. Na de miért érdemes épp a Gramolexet választani? A válasz egyszerű, mert személyre szabott és hatékony. És ezek itt nem üres szlogenek. A Gramolexes tanóra nem úgy kezdődik, hogy együtt kijavítjuk a házi feladatot. A tanárod az oktatói felületen pontosan nyomon tudja követni, hogy milyen feladatokat oldottál meg, hányszor, milyen gyorsan s milyen eredménnyel. Látja, hogy miket olvastál, milyen szavakkal találkoztál az oldalon, és hogy melyek a kedvenceid. A tanár tehát már mindezek ismeretében úgy lép be az órára, hogy tudja, milyen olvasmányokkal, feladatokkal tudsz a legjobban haladni. Nem azzal megy el az idő, hogy közösen átnézzük a házi feladatot, mert arra ott van a weboldal. Nem azzal megy el az idő, hogy megpróbáljuk kitalálni, hogy mik az esetleges hiányosságaid, mit kell fejleszteni, mert arra ott van a weboldal. Nem azzal megy el az idő, hogy nyelvtani feladatokat oldunk meg közösen, mert arra is ott van a weboldal. És így akár az egész órát a beszédfejlesztésnek lehet szentelni, mert személyre szabott és hatékony. A Gramolex nem csak azokat az olvasmányokat és feladatokat tartalmazza, amik szabadon elérhetők az Artiklár, illetve az Övningar oldalról. Ezeken kívül még igen jelentős a saját készítésű, személyre szabott prémium tartalom, kezdőszinttől egészen felsőfokig, amihez csak úgy férhetsz hozzá, ha a tanárod megosztja veled. Az Artiklár oldalon a keresőmező fölötti második linkre kattintva jutsz el a veled megosztott saját készítésű tananyagainkhoz. Ez az oldal alapesetben üres, de nálam már szerepel egy megosztott prémium olvasmány. Rákattintunk, és látjuk, hogy tartozik hozzá hangfájl is, valamint gyakorló feladatok az olvasmány anyagához, amikor letekerünk a legaljára. A már említett ingyenes próbaórát kár lenne benthagyni. Kérj időpontot, küldhetsz üzenetet a weboldalon keresztül, vagy akár írhatsz a gramolex.vlog@gmail.com címre is, és megszervezzük a kért próbaórát. A próbaóra linkjét emitten a Lectioner oldalon a Command Lectioner alatt megjelenő táblázatban fogod látni. Az óra oldalán, amikor majd csatlakozol a videóhíváshoz, engedélyezni kell a mikrofon és a kamera használatát, és már kezdődhet is a tanulás. Egyéni órát egyébként te magad is foglalhatsz a Buka Lecture oldalon, ám ha csoportban szeretnél tanulni, mindenféleképpen keresd minket e-mailben. Elérhetőségünket megtalálod a leírásban.